Hello. Hello. Aranka. Most már van hang. Ugye mondjátok, hogy van hang. Aranka. Jó, van hang. Van. Jó. Kapja be az OBS. Ennyit üzenek. Eddig is volt hang. Csak valamiért. A játéknak duplán lesz hangja szerintem. Jó. Szia Zsolt. Szép estét. Na. Kezdjünk előről mindent. Technikai gondot elhárítva. Szia Sanyi, szia Levi, szia Rul, szia Misu, szia Zozó. Szia Vadlút, szia Gyuri bácsi, szia Sanyi. Szia Zsolt. Sziasztok. Na. Megkéstem, muszáj vagyok megenni. Vettem egy valag vitamint egy valag pénzért, úgyhogy ahhoz meg ennem kell. Konkrétan ma nagyon-nagyon pocsékul éreztem magam, úgyhogy ha segít a vitamin, akkor tök jó, ha nem, akkor majd Karcsitól a címet megtudjátok, hogy hol lesz a temetés. Szia Petyus! I couldn't have gotten this slate without your help. Thank you. Elindítottam a játékot, és kiírta, hogy frissíteni kell a... micsodát? A magyarosítást. Legutóbb 22-én jelent meg. The data on this slate could very well be crucial. Lives could be at stake. Beszéljek vele később. Na, irány Yumi. Irány a Yumi őrmester. Valamit akar tőlünk kétszer is. Az űrkikötőbe. Valamilyen feladatot biztosan ránk sugsz az öreg. Been a long time since I've been to Mars. Sol system doesn't get a lot of traffic. Maybe they really did see a snake. Hey, if you want to join us for real, no. Clear from here. I'm not saying the snake is real. Stay sharp. Jó, hát akkor... nem tudom, mit akar a csaj, de valamit biztosan. Petyus, hanyadik szinten vagy már a játékban? If it isn't, my crime has slowed down since you started helping out, which is good for morale. It's a lot of work, as always. People like to say, New Atlantis is the safest city in the settled systems. How hard could your job be? Well, safety doesn't happen by accident. It takes a lot of work and a lot of people. Yep. Something just came in. És mennyi a maximum? Over at the Dawn's Roost.
Security on site handled it, but now one of them is saying the other guy stole his wedding ring. Problem is, he left without identifying the perp, so I need Köszönöm to szépen. talk to Royce Elgin at the Dawn's Roost. See if you can fill in the gaps. Thank you, Captain. Always appreciate it when you lend a hand. Let me know when the matter's resolved. De gondolom cél, hogy kiderítsd, nem? See you later. Sidonia is an industrial town. The people there tend to be until later. Álljál már neki az utamból. Végtelenbe és tovább, szia Perec, hello, hello. Nincs level cap? 70 szintű ellenféle már találkoztam. Az jó. Te is játszod? Ezt vadlúd. Hogy így tudod? Szia Dávid. Hello, hello. Nope. Rákerestem. Hallod? A Google a barátod, mi? Várjatok egy picit. A műsort támogatta a márkaüdítő? Nem, az csak a szervezetemet öli meg. De még van egy pici, úgyhogy azt még megiszom, de... De várjatok, E-vitamin. E-vitaminról hallottatok valamit? Basszus kus, ez hogy nyílik ki? Jó. Figyeljetek már, ez ilyen, mint egy gyöngyszem. Szia, hip-hop, hello, hello. ASMR stream. Ajaj, ez ilyen halkapszula, vagy mi a fene? Bocsánat, de ezeket... Ti szoktatok ilyen vitamint bevinni a szervezetbe? Vagy arra jó a pályinka? Nem ebből kell a dupla, hello. Szed valaki valamilyen vitamint? Nem tudom, vagy van valami... ilyen... rendszeretek? Gyerekek, ez felér egy fő táplálkozáson, egészségetekre. Gyümölcsökben sok a vitamin, pálinka meg gyümölcsből van. A-vitamint? Te a H-vitamint? A sör, a bor, a pálinka? Nem szeretek vitaminokat. A most unfortunate incident, complicated by the fact that Ja, both faterku parties egy. were inebriated. While I wasn't privy to the Tehetek entire vitamint, argument, úgyse lesz jobb. Hugo and Octavio have been dining here together for quite some time, so it was surprising to see them at each other's throats. Well,
the one who stayed with UC Security, Octavio, is a shorter man, handsome and refined. His favorite menu item is the Saint, I believe. The other, Hugo Fournier, is a tall, slender gentleman with a szóval lesz majd pálinkád. excellent tipper, well-mannered, but a bit hot-tempered. Oh, yes, quite often. They had a usual table over in the far corner with all the traditional accoutrements. Music, candles, wine. You see where I'm going with this. But this time szóval randizott a két pasi egymással, aha. Thankfully, security stepped in before anyone got hurt. I wasn't witness to any theft, and both men were wearing rings, if I recall correctly. I assume that would be the slender gentleman, Hugo Fournier. He was the one who excused himself after UC security arrived. Te kint vagy egész nap a napon? Athena Tower, although de hát az csak D-vitamin. But I would start there. Enjoy the rest of your day. Na, keressük meg azt az emberkét. Azért a kocsi legalább nem 3 hengerezik. Végül is, mert az is előny HP, nem? Hogy tudjak ma... belsőféle fertőtlenítés? Zsolt, ilyen belsőleg? Oh, I can't believe that Octavio, that liar, that manipulator, that... Ja, kedden hebeget, habogott? Mocskos rohadt gazember. That lying, cheating, foul piece of dung glider dropping. If I had my way, I'd tie him to the back of a ship and grab jump it right into the nearest star. 5 years we were together, half a decade! And he threw it all away for that waiter. Not just dating, betrothed. And I have the engagement ring to prove it. Szerdán eltölt a csuklomos büntibe van. No. Szia, Kigyi. There are some things in life that cannot be repaired. Cheating is his way of saying, I don't love you. And without love, what's the point? It was supposed to be a romantic dinner. Our last, before we pledged our lives to each other. But an hour before, I decided to do some cleaning. Te most komolyan I picked up a pair of pants he left on the floor and out falls a bányászoknak a jegygyűrét kell majd helyrehoznom, vagy megkeresnem? To think he had the audacity to schedule a date with me at the same restaurant? I was livid! Still, I went to the date and held it together just long enough for the waiter to serve us, then I went off! He would say that, but as far as I'm concerned, it's my property. He gifted it to me when he proposed. It's not his to return. Hát na várjatok! Ez most komoly! Hadd gondolkozzak rajta, egyetértek, itt nincs bűncselekmény, megmondom Júri őrmesternek, hogy szabadon távozhat, meggyőzés, még mindig az űr tulajdona. De ez most mi? Hol érdekel engem, hogy mit veszekedtek ezek a barbok? Alright, but I'm leaving this city as soon as I can calm myself down. No. Hát, ti ilyenkor amúgy mit csinálnátok? Petyus, te csináltad ezt? As soon as my assistant finishes packing my... He would say that, but as far as I'm concerned, it's my property. He gifted it to me. De mit csinálnátok? It's not his to return. De most komolyan. Egyet értek vele, mert az, hogy valaki ad a másiknak egy jegygyűrűt, oké, de azt meg az a szokás, hogy a másik képébe vágják, nem?
tudok dönteni. Nekem ebben a játékban ez a legrosszabb, hogy hozzak döntést. Szavazzuk meg! Na, csináljunk egy szavazást, jó? Hol vagyunk? Itt vagyunk. Tartalom irányító pult. Bevollak titeket is, tudjátok, mit tegye fenát? Most nem nagyon szoktatok szavazni, de hát ha. Gyakorolnod kell a döntéshozást. Hoz a lótúról, dehogy gyakorlom. Új szavazás. Mit tegyünk az ügyben? Meggyőzés. Egyetértés. Na, elindítottam egy szavazást. Nézzétek, megy a szavazás. De a lótúrós nem, szavazzál! Ha már itt vagy, akkor szavazzál, ne csak a szád járjon. Nyomjátok. Győzzük meg, vagy F-jertés. Elírtam. Vagy F-jertés, vagy valami. Akkor megy egy kis cső, szavaz, majd szóljál, hogyha a döntésképes leszel, jó? De már hárman? De azért segítsetek már. Nem az, bevonlak titeket a dologba, azt ilyenek vagytok. Igen, én beszélek, képzeld el. Én beszélek. Én. Na, eddig 5-en szavaztatok. Már 7-en? Na? Az, hogy nem tudom megnézni, hogy ki szavazott. 4-4, tudom, hogy mit fogtok csinálni, kihozzátok döntetlenre. Haha, tudom, mert direkt megnézitek, hogy kihozzátok döntetlenre, mi? Amit... Na, tudod, hogy kivel szórakozzál. Eddig a meggyőzés vezet 1-jel. Haha. Ebből nem lesz döntetlen? Na, még van pár perc. Szavazzatok addig. Addig gondolkodok én is, hogy mire szavaznék. Hozom Timi ökontját. Hát hozzad. Engem érdekel már. Plusz egy néző mindig jól jön. Kérlek, Erini, fogd már be a szádat, ez nehéz döntés. Amúgy is rusnya vagy. Nem tetszik a képet. Ne fintorogjál itt nekem. Látod, fintorog. Ha rám hallgatsz, tudom, azt csinálok, amit akarok. Tudom. Ez a semmit mondás, ezt úgy szeretem. Ezt a semmit meg nem mondást. Hallgass nyugodtan, Hápira. Köszönöm szépen, vadlúd. Köszönöm szépen. Segítőkészek vagytok. Ma meséltem neked eleget, nem volt elég? Nem. Na. Eddig 9-en szavaztatok. Nézzétek, aki esetleg nem látta volna a szavazásnak a linkjét, itt van, kattintsatok rá. És szavazzatok. Hogy győzzük meg, vagy értsünk vele egyet. Figyeljetek, legalább kiderülne, hogy hasonló helyzetben mi történne. Hogy elmentek a jegyesetekkel randira, aki oda szervez egy másik nőt vagy férfi, nem, mert jelen esetben ugye egy férfi párosról beszélünk, hogy ti mit csinálnátok amúgy. Azért valaki egyet hihetetne igazán. Szóval Kigyi, hasonló szituációba te elvitted volna a gyűrűt. Legalább ennyit is ki tudsz belőle hozni, igaz? Na hát 7-4-ben
A meggyőzés vezet. Érdekes. Igazán érdekes. Nem, én kihoztam volna döntetlenre, tudom, de 7-5, úgyhogy ebből nem lesz döntetlen. Ha! Úgyhogy marad eddig a meggyőzés. Legalább gyakorlom. Na, még van pár pillanat, azt megvárom, mielőtt még azt mondjátok, hogy én megbundázom a dolgokat. Why the silence? Are you going to arrest me or Na, not? nem sokára kiderül, hogy ki nyerte. De! Aztán! De olyanok vagytok! Piszkos banda! Ne röhög! Ne röhög! Ne röhögjél! Ne merjél röhögni! Petyus, kacsint, Kigyi, Hápi, Vadlút, kacsint. Na, figyeljetek! Írás a meggyőzés, fej az egyetértek. Na nézzük. Fej lett, úgyhogy egyetértek vele. Tessék. Tessék, megoldottam a problémát. Rátok számítani az embernek. Azért ez nem egészen így megy. Mármint micsoda? Mi nem így megy? Miért nem ebbe egyeztünk meg, hogy kimondom, hogy kacsint, meg mondok egy nevet, és akkor az megy bamba. Azt kérted, hogy szavazunk, hát persze szavaztatok, megbundáztátok az egészet. What's the name of that guy? The contact for the help? After that business, how can I help you, Captain? Ha felülbírálom! Hello! Ah, perfect. Did you manage to get the ring back? Ugh. Really? I should have known this was a waste of time the moment I laid eyes on that drunk. That's on me. Without saying names, there are some people in this city who treat us like their personal security service. But you know how it goes. Sometimes we protect, other times we serve. Either way, I'm still going to pay you for your... Moderátorok lázadása folyik. Take this. It's well deserved. Moderátorok lázadása. I'm starting to run out of credits to give you. I do. Thanks to you, the spaceport is up and running again, which is good for commerce, but also for smugglers. We've received a tip that someone has been bringing in contraband into New Atlantis through the spaceport, and we need to investigate. Great. First, speak to one of the technicians over by landing pad B. Ask them if they've noticed any suspicious activity. Once you've gotten a lead, cross-reference their testimony with ship records over at Aegis. When you're done, report back to me with your findings. There should be a few working on the landing pads. If they don't know anything, move on to another. Right now, we don't have any good leads. But if anyone's seen anything, it will give us something to go on.
Remember that job you did for Agent Plato? I finally had a reason to call in that favor he owes us. I asked him to pull the names and cargo of every potential smuggling ship that docked in the last month. He said he'll have a slate ready for you to examine. Mhm. Well, technology-wise, criminals have always been one step ahead. No different now than it was centuries ago. Smugglers often have a fancy shielding or scan jammers that allow them to evade the checks. But luckily, we can still use old-fashioned detective work to track these nyomozni. criminals down. See you later, Captain. Na, menjünk nyomozzunk. Az most ilyen lesz, muszáj vagyok fejlődni, mert a terraformok szétrúgják az ember seggét pillanatokon belül. Ilyen kis puha-pucú formában nem lehet oda menni velük harcolni. Pardon. Can I help you? Can't say I have. When you work a job like this, you see so many ships. They all sort of blend together. Look, I'm just a port worker. My whole life would fit into one of these boxes. I've got nothing to hide. Now, if you don't mind, I got work to do. And if you do mind, tough. Lerázott a picsájába. Hallod? Okay. Yeah? It's about time. I've been telling my supervisor about that cargo ship for ages. I'm beginning to think he was ignoring me. That's the problem. I don't really look at the ship names when I work, just the ID number granted for clearance. I think it was UC576B. I do know it's a Nagyon jó. Azt se tudja, hogy még hajóról van szó. UC57 6B. It's the way the crew handled the cargo. They were being way too dedicated. The manifest said they were carrying potatoes. Kuplit szállítottak. I don't know what was in those crates, but it certainly wasn't that. All right, bye. You will be scanned as you enter the city. Hát kövessük a nyomokat. Okay. Szerezzük meg azt a hajónaplót. Azért a fordítás, hagy kívánni maga után, ugyanaz a dolog le volt írva technikusként. Hát na! Gépi fordítás, mit vársz tőle, Perec? Nem egy atomfizikai szaklapba készült. Még mindig jobb, mint hogy angol lenne az egész. Yes? The fewer people there are thinking about Aegis on a daily basis. All you really need to know is that we're here to serve and we're the good guys. Our main priority is the safety and security of the citizens and assets of the United Colonies, wherever they may be. We keep an eye on, well, everything. Well, you're certainly entitled to that opinion, and there are plenty of others who share it.
We'll be looking out for you just the same. That I do, Captain. Sergeant Yumi said you'd be coming to pick it up. You've got good timing, too. I actually have a friend on a classified star station who sent me this list of potential smugglers the other day. Here you Szerintem én are. nem arról beszéltem vele, amiről kellett volna. Hope it serves some use. That's right. Classified station, top secret projects, etc., etc. Stb. Nothing you need to be concerned with at the moment, Captain. It's been a pleasure. Várjatok, itt azt mondta, hogy... Gyertek már itt... Ez kell nekem. Leltár. Egyéb. Nem, mit kell? Jegyzetek, várjatok. Uh, 576 bétel. Igen. Krumpliról beszélt, szóval az 576 B-t kell keresnem. Jó, hát én elolvastam. Kövessük a Dorotit. Lehetne egy kicsivel akciódúsabb, tényleg Petyus, valami akciódúsabb megoldás fejlődésre? Tudod, egy ilyen kifoszható senki földje, vagy valamilyen kalózkolónia, nem tudsz, vagy valaki nem tud róla? Tudod, olyan vadnyugati jambósan, vagy valami. Nézek szét a térképen? Mármint hogy? How's the investigation? Found those smugglers yet? Is that right? Do you know the name by any chance? Várjatok, szia az Esztorel. Let me know if you have any questions. Na várjatok, meg kell jegyezni. Elolvastam azt a kalózok, speakerek, ilyesmik. Szia az Esztorel, hello. Magas szintű holdakat deríts fel, ott mindig vannak bázisok. Hát várjatok, nem, nekem az inventory kell. Inventory, jegyzetek. Potenciál, Anansi. Jegyezzétek meg, Anansi kell nekünk. How's the investigation going? Igen. Is that right? Do you know the name by any chance? Captain Enjai's ship. I think you might have hit the mark here.
You had reports of their crew being less than professional on several occasions. Still, being a little rough around the edges isn't exactly a crime. Are you sure it's the right ship? Mm-hmm. Then the next step is searching their cargo for any smuggled contraband. Na, menjünk vizsgáljuk át. As luck would have it, I believe the Anansi has already arrived at landing pad B. I'll make the call to have the ship detained until further notice. Your job is to board the ship, locate any illicit goods, and return them here. And if any of the crew puts up a fight, I trust you know what to do. Haha! Figyeljetek! Megyünk verekedni. Na, Jumanji elengedett minket. Jó, a pisztoly az jó lesz. Na, szerintetek ellen fognak állni? Felmegyünk rajta. You with UC Security? My suggestion? You turn around and pretend you saw nothing. You're barking up the wrong tree. Just get off the ship and tell your boss you don't need to be here. Make it easy on yourself. Don't make Looking for something? Well, it looks like you got me, officer. I guess this means my potato shipping days are numbered. But maybe you'd be willing to give a first-time offender a slap on the carpal bone. I don't suppose you're interested in a deal? Jelentkez. Vagy... De megint itt van ez a kérdés, hogy ha jelentem, akkor vele mi lesz, hogyha alkut kötök, akkor lehet, hogy később segít. Ez a játék, ezek a nyavajás döntések. Nem kötök. You've made your choice. But now you'll have to pay for it. This won't end well. You've got to defend. No. No. Stop that. I'm going to kill someone. Ha. Viccelsz? Várj, itt még volt egy muksó. Hát figyeljetek, ők már nem fognak... Aha, az már lopásnak számít. Igen, az is lopásnak számít. Van nálam olyan dolog, ami szerintetek lopásnak számít?
Csempészárulálda. Na hát maradtam annál, hogy a csempész az csempész. Tehát a kreditet azt visszük. Üres a láda. Az a baj, hogy úgy látom, minden lopásnak minősülne. Csempészekben én nem bíznék meg, de te tudod. Itt nem zavarja az embereket a lövöldözés. Na. Szevasz, Yumi. How's investigation going? How's investigation going? No, mate. Good work. Did you find anything? Very well done, Captain. Time and time again you come through for us. Initially, I felt bad for having someone of your rank doing security, but frankly, you're worse than guilt. In any case, I'll have a team move the ship off the landing pad and do a full sweep. Make sure there's no other surprises on board. Oh, and before I forget, your payment. Mennyit fizet? 3005, fogadjunk. 3003. Jó. Nézzük meg, hogy milyen küldetés van még. Tevékenységek vannak itt. Azt most nem akarok. Nem. Nem. Nézzük meg ezt. Nem, ebbe most beleuntam ebbe az itt rohangálok a városba a sztorit. Itt van a hajóm. Na nézzük. Várjatok, ez az enyém. Akkor vásároljunk. Nem, hanem nekem mi kell? Elsősegély. Nem. Nem. Hajó alkatrész nem kell. Lőszer. Ez sem kell. Nincs lőszer? Nincs. Jó. Na menjünk. Derüljünk fel egy kicsit. Might not be Jemison, but this ship is starting to feel like home. Bakker, várjatok, én hova tettem a... Ezek vannak itt. Látok, valóban én tettem ki ruhát, nem? Vagy ez nem az én hajóm volt?
Á, itt van. Jó, abban van benne. Jó, megvan. Szerintetek el fognak jönni valamikor a lebegő kocsik, tudod? Most erről jutott eszembe. Most ugye terveznek egy olyan szabályt, hogy bevezetnének egy B plusz, vagy valami ilyesmi, hogy a személyi gépkocsikat is, hogyha sima jogosítványod van, akkor igazából csak Tony Stark kapja, megígérte? Ezek szerint nem tartja be az öreg. Emeljük le. Figyeljetek már, ez Jennifer Lopez farmja. Ha ezt bevezetik, nagyon sokan megszívják a súlyhatár miatt. Hát konkrétan elvileg úgy van, hogy 1800 kg feletti öntömegű jármű vezetése, vagy össztömegű? Nem, öntömegű. Felett kell majd a következő jogosítvány, illetve ha nincs az a fajta jogosítvány, akkor az autópály maximum 110 km/h-val mehetsz. Azért komoly, nem? Ajaj, uraim, ez savas eső. I'm not afraid to use this to defend my home and my family. But you sure as hell don't look like any spacer I've seen before. So let me get this straight. You heard a distress call and you flew all the way down here. What are you, some sort of priest or good Samaritan? I didn't know people like you were real. But I got a heap load of problems. And I'm willing to pay my share for the help. I don't know what game you're playing, but I guess I'm in. Used to be 4 families that list help set up stakes in this system. We rarely saw eye to eye in the best of times, and believe me true, these ain't the best of times. Spacers started raiding and it's been getting worse. Only a matter of time. Aha, várjatok, valami ülények potyáznak itt. Unless you're willing to help some hard-working, pig-headed settlers out. Független telepesek ligája. Jó szándékú bolondok. Tényleg, ti kiköltöznétek? Ugyanagy semmiben? Jacqueline the mayor and her daughter have some mining operation with dreams of hitting it big. I've tried in the past to get us to work together, but tudod, úgy, mint ahogy ezek is így, elmennek egy másik bolygóra, letelepünk, majd farmerkedünk. Really? I had no idea. The spacers have taken out the family's list satellites, so we can't even talk to each other. Isolate and eliminate, a classic tale.
Ha nincsenek politikusok. Figyelj, magad ura lehetsz, Petyus. Így egyelőre a Marsnál messzebb nem. Ideje munkához látni. But I actually feel optimistic for once. Thanks. Just fix my satellite and I'll let you know what to do next. Várjatok, a kommunikációs műholdat kell megjavítanom. Égisésérés, rohadt jó. Esik a savas eső, vagy mi a lótúró ez itt. Úgy látszik, ez a ruha nem alkalmas a savasság ellen. Nem egy vegyvédelmi ruci. Na, keressük meg azt. Meg. De várjatok, ez itt nem jó. Na ne basz! A mentés mindig ilyen elfelejtem. The satellites are pretty durable. Should be easy as cake to repair them. Várjatok. Ez itt komoly lesz, viszont nekem a térhajtóműre nincsen szükségem.
Szóval abban a pillanatban át kell állítanom mindent. Jó. Oké. Energia alacsony. Nagyon jó. Rendben. Célpontot be kell mérni. Egyszer. Utána. Ja, jó. Aj, basszus kulcs. Megcsináltam! Legyőztem őket! Ez az! Király vagyok! Mentsünk. Amúgy mivel javítok? Óval, nem? Igen, ott a javítást felejtettem el. Várjatok, most már kell az energia. Jó, az megvan. Hol a következő roncs? Hol a következő? Az a műhold, az engem most nem érdekel. Nekem a... mi kell? A lovetta. Pontoljuk oda. Communications is up. Sending the data on the other satellites. You do hear me, right? Hello? I figured you might. Not gonna lie, there'll be more of them ahead. Aye, aye. It's gonna take some time dealing with someone competent. I don't suppose you want a job working hydroponics. No one ever says yes to that. Once you repair the other satellites, I'll open a channel to the other families. Várjatok. Az micsoda? De ezt a műholdat én már megjavítottam. Nézzük meg azt. Oké.
Landoljunk le ott. Elvileg. Elvileg oda kell lemenni. Na, az űrcsatát amúgy másodjára már jól vívtam meg. Gyakorolni kell amúgy ezt is, mert nem mindegy, hogyan jelölöd ki a célpontot, meg egyéb ilyesmit. There's a non-zero chance that this planet once thrived with life. Amazing, isn't it? Rossz helyre tettem le a hajót. Az a baj, savas eső hullik az égből. Nézzétek, hogy repülök. Juhu! Nézzük szét itt, hogy itt mit találunk. Navigációs konzol. Jó. Ezt el lehet venni. Nem minősül lopásnak. Az ott üres. Ez is üres. Súlyzók, nem érdekelnek. Bakker, ez az én hajóm. Ez az én saját hajóm. Ki akarom fosztani? Ezt én nem értem. Hol van itt a roncs? Várjatok, az energiát itt lecsökkentem. Jó, ez így jó lesz, mert hogyha még jön valami nyavajás hajó, akkor legyen némi esélyem. Hanem úgy szétlövik a seggem. Nagyon hamar. Mert így meg sehol nem jutok.
Most mik ezek a pontok? Aha. Értem. Oda utazunk. Rendeljük már le amúgy a... Elhagyott biotikai laboratórium. Extrém körülmény. Meg a műholdat. Várjatok, az... 2,1-esre van. Menjünk akkor oda. Nézzük meg, hogy mit tudunk csinálni. Fucker! Basszus kulcs, de sokan vagytok. Meg kell mérni, gyerünk. Basszus kulcs! Az a baj, ezt így elszúrtam. Aj! Picsa! Aj! Elrontom! Nem jó. Ilyenkor vesztek valamit? Akkor veszitek valamit, amikor újra tölt? Az oké, csak veszitek ilyenkor valamit, Petyus? Nem, akkor jó. Akkor csak bénácskolok egy sort. Jó. De most mit csinál? De ez most mit csinál? De ez most miért szállt ki? De ez most miért szállt ki? Mert megnyomtam az E betűt.
Nem már, most tényleg az volt, hogy megnyomtam az E-betűt? Ennyire béna nem lehetek. Miért szállt ki? Azt mondod? Oké, jó, figyelj, most én semmit nem értek a játékhoz. Kulcs, ezek szétszednek, de miért vagyok ilyen béna? A fene esne bele. Gyerünk! Nagyon jó, ó, gyerünk! Nagyon jó. Gyerünk, javítsd! Basszuskulcs, ez hol van? Menjél már, hát hol a retekbe vagy, basszuskulcs? Hol vagy? Gyerünk! Jó. Javít. Jó szét lett lőve a hajóm. Szerintem elfogyott az alkatrész. Még egy ilyen űrcsatát nem élek túl.
Jó, volt hajó alkatrészem. Meg tudtam javítani. Király. Lehet, hogy meg nem lesz alkatrészem a szatellithez. Nem tudom. Elvileg ide kell még utaznom. Több ilyen hajó alkatrészt kell majd amúgy szereznem. Mert amennyire béna vagyok. Jó, megvan. Basszus kulcs. Ne. Nincs a jó alkatrészem, nincs a jó alkatrészem. Gyerünk. Fordulj, fordulj. Nagyon jó. Érdekel. Basszus kulcs, nincs hajó alkat. Hol vagy? Megvan. Nem nyomtam mentést. Nem nyomtam mentést. Ój. Hogy erre egy kicsit ügyesebb voltam. Izotópok, jó. A hajó alkatrész kellene. És hogy erre már ügyesebb voltam. Jó, kredit.
Na. Hát, nem sok hajó alkatrész van. De már itt vagyok, akkor szkeneljük csak le ezt a... Semmi nincs ott. Ami érdekes lehet. Az kell. Ez a szatellit. Na, utazzunk. Igazi barack volt. Ez aztán a jellemzés, érted? Get this over with. I got my eyes on you. Well, my scanners. Na, dokkoljunk. Remélem nem vernek át, aztán darabolnak fel vacsorának. Ki tudja, hogy milyen emberek ezek itt. Just give the word and we'll get underway. Figured you'd need someone else to do something useful. Charming as ever. First things first, I'm pretty sure. Ja, Manor, hello, hello. No contact with them. All of them? My God. Shit. They were good people, and they died needlessly because we couldn't get our act together. That's rich coming from you. You scammed me time and time again, Albin. The spacers are a threat to us all, Jackie. And that is the salient point. Mistakes were made, we need to get past that. What I'm proposing is a mutual defense pact, nothing else. Each of us throws in our ships, men, materials, and whatnot, enough to protect all of our asses. I wouldn't give you one solitary ounce of helium-3 if my life depended on it. The problem is, it does. I think we all need to cool off. Stranger, a word? First things first. You did an honest day's work, you deserve an honest Na, day's pay. milyen becsületes fizetés. Mi? 2500? Zsugori! But I expect you know what's coming next. We're not military folk, and I'm not ashamed to say we are out of our depth. I'll pay you more, much more. If you can help kick the spacers out of our system for good, and coordinate our efforts to do so. Right you are. So we're not babes in the woods. Each family has a ship or two and hard men and women that can handle themselves in a firefight. But the root of the problem is, admittedly, a self-inflicted injury. My family was here first, and when Liz sent other families here, perhaps I didn't take to it kindly. Might be I made an odd credit here or there at their expense. Something Lemaire especially has never let me live down.
But now we need the Lemaire's and the Bandits both, I reckon. And I guess you've been a saint. We all have skeletons in the proverbial closet. Just some of us, Közmondásra szekrényre. more than most. We need to cooperate now. Ez érdekes ez a fordítás, amúgy igazad van, Perec. We need a mutual defense pact. As our new mercenary commander, please talk with Band and Lemaire. Lemaire, God help us, especially we could use. Her family's got the most ships and crew by far. But if she's a lost cause, Ben and I can muddle through. Just so you know, Albin is a con man and a thief. Associating with the likes of him reflects... Might be I misjudged you. So here's the deal. Odds are good my crew can hold out against the Spacers all by ourselves. If we're gonna band together, I have the most to contribute and the most to lose. The smart play for my interests is the Lemaire's hunker down and outlast the storm. I may not be some sort of military expert, but you can't know that for certain. They're already a headache as is. Well, if you're offering. There are considerably safer ways of earning credits. Maybe you're on the level, maybe you're not. But I know for damn certain Albin's crooked. Sorry. Just so you know, Albin is a con man and a thief. Associating with the... Might be I misjudged you. So here's the deal. If we're gonna band together, the smart play for my... I may not be... I'm not afraid of a fight. There are considerably safer ways. Picsába. I've been dealing with this for... Maybe you're on the level. Jó, na, jóra kezdjük. Albin's crooked. Másik. Akarok 2000-ért... Just so you know, Albin Nem akarok elkölteni rá 2000-et. Might be I misjudged you. So here's the deal. If we're gonna band together, the smart play for my interest... I may not be some sort of... Na. Adventure is just a fancy way of saying you're risking your ass. Well, if you're offering... They're already a headache as is. Do I? Maybe you're on the level, maybe you're not. Kád. Oly. Nem olyan egyszerű. Kezdjük ezzel a másik balanddal. Hello, stranger. Your work in getting the satellites up? I know. Ne dumáljál már annyit. I figured he might. I mean, I agree that right now coming together makes sense, but going forward, it's hard to imagine Jackie and Albin. Not much of a choice, really. Well, the bandits will join the defense pack. We got one ship opera. It's not much, but you'll have us.
Jó. Őt egyszerű volt meggyőzni. Csinálok egy mentést. Figyelj, szívem szerint amúgy ezt orba gyűrném. Don't be so certain. So here's the deal. Odds are good my crew can hold. If we're gonna ban the smart play for my... I may not be some sort of Mi az az autó meggyőzés? Huh. How'd you get so damn cocky? Well, you might have a point. Fine. Let Albin know that I'm willing to try this defense pact for now. Csak megnyomom az elbetűt és meggyőzi. Ennyi? Mit szórakozok én itt? So is the defense pact in business? Come on, don't. You convinced Jackie? Now I do believe it. How in the hell did you manage that? I guess there's no need to know how the sausage gets made. So, the sensors have picked up 2 contact. We don't have many ships, but we can send them with you. Or hold them in reserves, your call. You are... After you deal with the spacers, meet back on my farm. I've got an idea how to find where the spacers are based. Hát az úgy komoly lesz. Farming Simulatort 19 csomag tartalma farm alap. Jó van, Manó. Urak, ez kemény lesz egyedül, szerintem. De megoldjuk. De megoldjuk. Na azt itt aztán nekem mit kell csinálni? Debóra... nem. Denebola 2, Denebola 3. Ott van a Denebola 3. Itt meg a... Denebola 2. Én meg miért jöttem ide?
nem fogom tudni egyedül megoldani. Az a baj, hogy nincs javítócsomagom. Az a baj, sokan vannak. Nem, az a baj, sokan vannak. Nem elég az F5, Levi. Le kell lépnem. Az a baj, hogy nem tudok más csinálni, mint a lelépés. Az a baj, hogy szét fognak lőni. Az a baj, nem tudok ellépni. Szia Luigi, hello. Jó, de hogy tudom megcsinálni, Petyus? Hogy lelépjek innen. Csatában nem tudok... Szarban vannak. Azt mondod? Ne. Nem onnan. Gyerünk. Tűnés. De nem tudok lelépni. Az, hogy nem tudok lelépni. Picsába. Hanem hogy? Igen, és hogy tudok ide utazni? Gyorsan le kell lépnem tőlük innen, nagyon jó. Oké. Nem, nagyon jó. Gyerünk, kilépünk. Jó van, na! Az már meg magadat, hát nem igaz. Ó, hát ez így nem lehet.
Nem lehet. Aj. Wow. De most komoly! Basszus kulcs, hát... De most egyetlen egy olyan rohadt bolygót tudtam választani, ahol űrkalózok vannak, de most komolyan. Ó, csak ezzel egyetlen egy baj van. Várjatok. Hova érdemes menni? Földre nem. Hova érdemes menni amúgy? Megnyomod a shiftet, akkor utánégetővel. Szia Thomas! És azt hol találom meg? Gyakorlan. Hát szerintem az nekem még nincs felfedezve. -X plusz Y. Aha. Jó, itt Akila, jó? Hát most lejövünk ide, megnézzük, hogy itt mi van. El kell javítatni a hajót. Ugye mondjátok, hogy nem a semmi közepébe szálltam le. Te semmi közepébe szálltam le.
out of here. Construction zone. Hey, interested in making some credits? Would you be willing to help us? Thank you. Much appreciated. Uraim, megyünk... Petyustól tanultam ezt a tippet. Hogy szkenelgessünk. Várjatok, nekem itt hol kell? Öld meg és gyűjtsd össze a húst a barlangba. Hol a barlang, amúgy? Arra kell mennem. Hát akkor menjünk erre. Megyünk barlangot. Szia Pepe. Hello, hello. Jó irányba megyek, nem? Elvileg jó irány. Haladjunk tovább. Hát nem ez volt a cél, de az űrkalózok elkergettek. Aztán...
Csendben! Tojkapók! Várjatok, én kijöttem a barlangból. Visszamegyünk. Egy a lényeg, erre kell. Oh God, can you help me, please? I need to get to my ship, and I can't do it alone. We got attacked by some local predators. I managed to bunker down here, but now I have no way out. There's too many out there. I'll get mauled to pieces if I even try to make it alone. But you seem like you're capable. You up for a quick rescue? Then let's do this. My ship's not too far from here. I'll mark it on your scanner and we can book it together. Evakuáljam a... De én nem azért jöttem, hogy evakuáljam ezt a félkegyelműt. Another loser, another notch on my gun. Set aside anything useful and just leave the rest. Yes? Elvileg ezzel is... Hát ezt miért hívják túlélőnek, amikor nem ért túl semmit? Nézzétek, már tartja a kezébe a puskát, de nincsen. Mi? Az már nem ért túl semmit. Az már nem ért túl semmit. Az a... nem túlélő. Jönnek ezek.
De most miért tűnt el az út? Amúgy. Ah, látszik az út, jó. De ez most vissza-vissza barlanghoz. De ez miért a barlanghoz visz vissza? Live to survive another day. Live to survive another day. Ezt nem értem. Valaki segítsen már. Hogy? Ilyen. Az a baj, nincs ilyen. A hiányzó összevettevők. Amúgy lehet, hogy a csávót kell visszavinni. De lassú. Nem való nekem ez az űrkalóz szerep, vagy űrcowboy. Túl komplikált, döntéseket kell hozni.
Nem köröznek engem. Na, add a lóvét, meghoztam neked ezt a húst. Meghoztam a húsikádat. Appreciate it. Here, this is for you. You've earned it. Good luck out there. Tevasz hús. Na. Már itt vagyunk, akkor nézzünk szét a bányászati előösbe. Nem, elkergettek az űrkalózok, mert hát egy csapatot le tudtam győzni, de többet nem. Ezek jó, küldetéseket lehet itt. What's being manufactured at this facility? Hajlatom, hogy jött egy űrhajó. Nézzük, hogy mit akar. That's what those look like on the inside. Hol lehetett a hajó? Előbb itt leszállt egy űrhajó. Kell. Elugrál a...
Nem tudom mi az a lebegő parazita, de nem tetszik. Viszont nem találom a hajót. Ott van. Ez az én fegyverem. Szia Zsolt, hello. Megvan az űrhajó. Jól látom, az volt. Szia Zsolti. Kíváncsi vagyok, hogy találok-e itt valakit. Basszus kulcs! Ez nem jó. Gyorsan be kell rohanni, hogy ne szálljon el. El kell foglalni a hajót. A felső emeletet nem takarítottam ki.
Ja, Martin, hello, hello. Ja, ez a hajó így is úgy is elindul? Ez, hát el vagyok vele. Igazából én hetente egyszer játszom, úgyhogy az nem sok mindent segít a helyzeten. Betyús meg Korran tudtommal a nagy fan ebben a témakörben. Ők nagyon tolják, megélik ezt a játékot. Akkor csak ennyi, nézzem át a rakteret, az kész. Azt mondod, Martin, hogy esélyese? Nézzük meg, hogy el tudom-e kötni. Sokan mondták már, hogy szerintük ez lesz az évjáték. A lehetséges, nem tudom. Hogy tudok? Hogy tudok vissza leszállni a bolygóra? Aha. Várjatok, hogy tudok oda visszamenni, ahol voltam? Regisztráljon be a hajót, de hogy? Hogy tudom beregisztrálni a hajót? Menüben is lehet. Várjál, Hunpeti azt mondja, hogy menüben is lehet. Hogy lehet menüben regisztrálni a hajót? Ja, hajó menüje? Várjál, azt tudom, hogy még. Azt tudom! Ne súgjatok! Azt tudom, hogy... Várjál, mindjárt megnézem. Elvileg itt kell egy ilyen vezérlő panelnek lenni. Ez nem az. Az én gépemen van egy ilyen terepasztal.
Basszus, nézzétek, hogy mi van itt benne. Várjátok, ez az enyém. Átrakta? Nem már. Hát, én itt eltévedtem. Na jó. Itt nem találom. Várjál, milyen bal alul lent az a... Oh. Nem tudom... Igen? Hajó? Igen? Na, most már regisztráltam. Most már az enyémé. Így jók vagyunk? Dabs. Így. Hogyha nem? Holnap YouTube és Farming. Holnap YouTube és Farming. Mint pénteken. Mining operations can make or break an entire company. Dig in the wrong place, and that's millions of credits down the drain. Damaskin. Ugyanez, Martin. Ugyanez. Hey stranger, got some work for you. Van egy kis munkám szám. We got a tough job. Miért akarnak kihasználni a nők mindig?
Dolgoztatnak. Nem már. Egyszer nem mondja, hogy elhívlak randizni vagy valami. Nem, dolgozzál. Ide jöttél, biztos dolgozni akarsz. I was hoping you'd say that. Thank you kindly. If this is your idea of a vacation spot, you have your head screwed on backwards. Keep away from the equipment. We don't have a medic on staff. Got anything on your scanner? Többször kell szkenelni. Értem. A 3%. Na reperec. Oké. Remélhetőleg már egy-két dolgot menet közben leszkenelek 100-ra. De szkenelek. 100%-ba szkenelve. Futás közben nyomogatom. No para.
it in my bag. Hallod, ezek már visszalőnek. Ja, visszalőnek. Hát már visszatámadnak ezek a kis piszkok. Na, ide találtunk a barlanghoz. What? Nice to meet you. Save your breath if you want me to go home. The only thing that surprised me is that more people didn't follow me. Meg akarok győzni, hogy gyere haza, csak gyere haza és használd ezt a pénzt később biztonságos. I'll hear you out. I know. I knew that when I left, but it didn't seem like I could change anything. Örülök, hogy hajdan. Trust me, I've been wondering if I did the right thing ever since I left. Sikerült. Fú. Fine, enough. I'll go back, all right. I'm ready to get home. I'll follow your lead. Azért nézzünk szét, hát ha. Hát ha valamit tudunk vinni. Ami nem minősül lopásnak. Jól csinálom? Hát úgy nézem, hogy... Várj, ez a kredit nem minősül lopásnak. Jó, ezek a dolgok, igen. Na jó. Menjünk vissza. There's got to be something useful out here. Le. Ott van még. Arra kell figyelni, hogy itt egy-két dolog. Gyere már! Te! Tökéletlen.
Jön már? Howdy. Ezekkel a kísérendő emberekkel csak a baj van. Töltsük vissza a HP-t, mert azért itt van egy-két dolog, ami már meg akarja enni az embert. Nem tudok beszélni sem. I'll stay here, you stay there, and everything will be fine. Someone go get help, please! I need some help here! Gyere már, te tuskó! Gyere már te! I'm glad you're handling the messy work. Látja valaki, hogy hol kiabál ez a flugas? Wonder where this will all lead. Excuse me. Gyere már. Légy szíves, gyere már velem. Na, örülök. Minden egyes csatánál szerencsétlen beragad. Soul bursting, köszönöm szépen. Hello, üdvözöljétek Soul Burstinget. Felvette velünk a kapcsolatot. Hello, hello, érezd jól magad, szép napot. Vagy valami hasonlót. Szia, Jani.
Már jó van, jön már a kuka bulvár. Ja. Igazából csak véletlenül tévedtem ide. Mert belekevertem magamat a bajba, mint ahogy szoktam. Mert hát Damaszkin szereti, hogyha egyszerű a sztori. Hello. Valaki mondja már meg, hogy ennek a... milyen segítségre van szükséged, le kéne téged lőni itt a fenébe. Milyen nyersanyagok vannak, akkor meg bázist is lehet ide építeni. Hú, nem tudom. Attól én még nagyon messze vagyok, szól. Én ilyen heti egyszer játszok ezzel a játékkal, úgyhogy sokat nem kell tőle várni. Meg tőlem se. Koran, illetve Petyus nálunk a specialista, akikről tudok. Azt mondod, hogy már amiatt megéri? Mining operations like this can last for decades if the company bothered to perform the proper geological surveys. We're all breathing a sigh of relief around here now that we're all back together. Thank you. Here, this is yours. Wouldn't want you to leave empty-handed. Másszár már ki a képemből. Na. Na nézzük. Ugye ott vagyunk most. Fel a városba. Igazából csak elmenekültem innen ide a kalózok elől, és az űrhajómhoz kellene nyersanyag. Látszik csak. Látszik, csak eladni tudom. Na már itt vagyunk, nézzünk szét. Ti jártatok már itt? By order of Marshal Daniel Blake, I need to inform you we've got some trouble at Gal Bank. Folks might be in danger, so you may want to steer clear. I guess that'd be the Marshal's call. Frankly, it ain't going well.
Looks to be a stalemate. Maybe a little outside help would do some good. Sam has told me so many stories about Aquila City. I feel as though I've lived here all my life. You got me. If you make a move toward the building, a hostage dies. You planning to tell me your demands at some point? Joke. You find someone we can trust, and maybe we will. Like who? Not you, not one of your rangers, and not these city guards neither. A bankrabló vezér tök jó. You need to stand back now. I don't mean to be rude, but I don't know you. Now please, stand back. I wish I could say you were wrong. Na! But I'm backed into a corner. Gyerekek, vegyünk bankrablást. Elhárítani. But they got spotted by a guard. They took everyone inside hostage, and now they're keeping a watch so we can't move against them. They're using the intercom to communicate. They won't talk to me. Say they don't trust the badge. They want a neutral negotiator. In other words, they didn't have a plan for this, so they're stalling while they come up with one. All right, I'm willing to allow that. But a few things first. Say what you have to, but whatever they ask for, there's no way in hell I'm giving it. Also, there are lives at stake, so don't get cavalier. Find out what they want, and then report back to me. I sincerely hope you know what you're doing. Hey, you in the bank. I'm sending in a negotiator, so don't shoot. Mentünk egyet, jó? Up here and get us to surrender, you're dead wrong. It's Jed Bullock. Well, ain't you polite? So tell me, stranger, how do I know you're gonna deal straight with us? I don't know you, so why should your word mean anything to me? Am I supposed to be impressed? I'm so ready to get out of here. Okay. I can see you're not just the Marshal's tool. You want what we want. A nice, happy ending where nobody gets hurt. So let's talk. Hurt? We want to guarantee a safe passage to the spaceport and a ship. Kikötőig és egy hajót Drop the akarnak. hostages off somewhere safe in the system. After that, we'll radio back where they are and the Marshal and his crew can come and get them. But if anybody follows us when we break orbit, we start shooting people. Got it? Then persuade the Marshal that it ain't. This whole damn job's gone wrong. It was supposed to be just a quick hit. Minden rablás így kezdődik. Olyan egyszerű. No. Let's all try to keep our heads, yeah? Because my guys, they're going crazy in here. I don't know how much longer we can last. What do you mean? Nekem nem sikerült meggyőzni. Marshal might take us down, but we'll take down some of his on the way. I promise you that. I know.
Not disagreeing with that. 3 pontot kell. You have to believe me, we never meant to take hostages. Nobody's been hurt. So maybe the judge won't come down too hard on us. Yeah. I think this has gone on long enough. You go tell the marshal we'll come quietly. Well done back there. As representatives of Constellation, avoiding conflict is what we should always do. Koran, ismered a szabályt. Ismered a szabályt. Those guys are scared. I can tell. What's the word? Well, I'll be a son of an Ashta. How'd you pull that off? Considering those are Shaw's people, that's damn near a miracle. Here, you've more than earned this. You got us out of a tough spot, and you did it with courage that's not common. As a matter of fact, you might just be Freestar Ranger material. If you're interested, head on over to the Rock and ask for Emma Wilcox. She handles the new recruits. Well done indeed. Szerintem itt maradok. Marco, are you alright? Szerintem szétnézünk itt, nem? And you're breathing? Back to normal yet? Mostly. Still feels a little weird though. Guess I'm not used to having the tube out. But it's nothing that would keep me from getting back out there. You got some business with me? I try and give a credit or two to the Low House when I'm able. Oh. Well, if the marshal sent you to me, that means he's looking to recruit you. Just so you know what you're getting into, I'll explain who we are and what we do. Well, the Freestar Rangers ensure the safety and security of the Freestar Collective and its people. We might hunt down a fugitive, break up a smuggling operation, investigate a starship theft, or put some would-be bank robbers behind bars. Whatever needs doing to keep the people safe, we do. Like most things that are worth doing, it ain't always easy. But do I think we make the Freestar Collective a little safer for everyone? Yeah, I do. I imagine you've got some questions. I'll answer anything I can. Well, in theory, a Freestar Ranger can go anywhere in Freestar Collective space, even private property. But of course, it doesn't always work out that way. We also have jurisdiction over any local security when we're tracking a fugitive. I'll say right up front that if you're looking to get rich, this ain't the line of work for you. But yeah, we do get paid from time to help with expenses and such. The number's always changing due to retirements, recruiting, and unfortunately, death in the line of duty. But as far as I know, there's never been more than a dozen Rangers at any one time. Okay then. A word about myself. I'm in charge of making sure anyone that wants to be a Freestar Ranger is up to the task. That being said, the Marshal wouldn't send you here if he didn't think you had potential. So, what's it gonna be? Are you ready to sign up with the Freestar Rangers? It's a dangerous job, but an important one. As long as you leave room for your commitments to Constellation, we won't have any problems. Before I hand you a badge, I need to know you can handle the job. You helped out with the hostage situation, but sometimes people just get lucky. Tell you what, use the mission terminal and take one of the listed jobs. Your choice. Come back alive, and we'll talk about you joining up.
Nézzük, milyen munkákat lehet. Then I suggest you get going. Well, hey there. Ez a küldi sorozat ad egy jó hajót. A year or two back? Igen? I shared a drink with Ron Hope. That man can drink. What can I get you, Emma? Igen? Ti ilyen sokat tudtok? Hát azért, amiért dolgoznod kell, az nem feltétlen mondanám, hogy ingyen van, de ja. The rock isn't exactly massed, but as seats of government go, it's still quite an impressive structure. Sure, if you're looking for a weapon, I've got you covered. I'm sure I got what you need. Aha. Jó, úgy már értem. I actually met a guy who finished the Red Mile. He lost an eye in the process, but he did walk away with a pile of credits. Good to be back on board. Rögtön be tudok küldeni a... Mondom, hogy vissza kéne szereznem a másik hajómat.
responding to my hail. We've been trying to contact you about your ship's extended warranty. Your warranty coverage has expired or is about to expire. Due to the uncertainty of the political situation in the settled systems, Mi? Nincs biztosítás a hajómra, vagy mi? Sounds like you're interested in hearing more. First, I need to inform you about the warranty claims process as laid out by the United Colonies Arbitration Board. UCAB is not a decision maker and cannot change the outcome of a dispute. Before filing, claimants must submit the following 10 forms of information. Complete contact information, make and model of the ship in question, as well as any modifications made to the ship by one of our approved mechanics. Ez most mi amúgy? Authorized servicing dealers. De ez most mi? A description of the issues with your component, the resolution you are seeking, monetarily or full replacement, and a signed copy of our information release waiver. Claimants will also need to submit ship logs for the... It sounds like you're not interested in hearing more. That's too bad. We'll continue to reach out to you with additional opportunities. Thank you. Telefonos marketing a jövőbe. Hát körülbelül, ja. Várjátok, volt itt valahol még egy ilyen láda. Lehet, hogy úgy szkennelgetnem kellett volna itt. Na, ugorjunk oda. Én azt hittem, hogy valami űrzsarú, érted? Megállított, hogy nincsen biztosításom, és leveszi a rendszámot, vagy valami. De ezek szerint mégsem.
Figyeljetek, tároljuk el ezt is, ezt is, ezt is. Hát, hogy legyen helyem. Egyéb, ez nem. Erőforrások. Jó. Na. Most már azt hittem, hogy ez egy űrhajó, de nem. Watch the boost packs, or the low grav might send you into the sky. Jó lövöldözéshez nekem ez kell.
3 kiló. Ott. Nincsen több. Újság az asztalon? Á, tényleg! Múltkor mondta Petyus, hogy ez ilyeneket gyűjteni kell. Korán, még mindig jó a szemed. I don't stock up on junk. I knew I heard something. What was that? Show me what you've got. Holnap nem kell mennem dolgozni korán, úgyhogy eltévedhetek. Trauma csomag. You're mine. Rövid sorozatokat kell adni.
Hát lehet, hogy ez az a hely, ahol eltévedtél. Mert ennek nagyon olyan eltévedek szaga van. Mert már nem tudom, hogy hol járok. Azt már érzékelem, hogy nagy. Rövid sorozat, fej. Rövid sorozat a fejre, gyerünk. Ez relatíve egyszerű volt. Na várjatok, túlterhelt vagyok. Nézzük, valamitől meg kell szabadulni. Ezt eldobjuk. Eldobjuk. Jó.
Itt volt a két nehéz ajtó. Elvileg erre jöttem. A hajó. Na hát fussunk. Remélem a csaj jön. Amúgy szét kéne nézni ott is, de inkább haladjon a küldetés. Ugye ezért lehet ebbe a játékba végtelen időt eltölteni körülbelül, mert elmehetsz oda, még ott is megnézheted, majd visszajössz, meg egyéb ilyesmi. Hogy ja. Elvileg most már visszatalálunk, mert felfedeztük az útvonalat. Ez kell nekem. Kell landolni. I have things for you.
Nagyon jó. Előbb eladom a cuccokat. Hey there. Talán. Ja. Sure. I don't do payment plans or lines of credit. Okay. Eladás. Ezt is eladom. Nem tudom, hogy mi értelme van ennek. Ezt is eladom. Lehet, hogy ezt meg kellene tartani. Azt megtartom. Milyen lőszer kell hozzá? 11 mm-es lövedék, tök jó. Várjál, nem csak ezt kell eladnom. Hű vagyok. Ja, ez csak a lőszert ad el. Rájöttem. Bosszus vagyok. Got a lot of bars in the city. All class. Oh, you're back. How'd it go? Bosszus vagyok. Balra mellette van az árus. Mindjárt megnézem. Good. You did what I asked, so let's go meet the marshal. Follow me. De várjál, miért nem kaptam meg a lóvét? We're headquartered in the upper floors of the Rock, but we also have remote stations throughout Freestar Collective Space. Ja, mert le kéne adni a küldetést, a másikat is, nem? Like I said before, lehet azért. there are a dozen rangers in all, and we operate with limited resources. Thankfully, most people respect us and are willing to cooperate. In this job, your eyes, ears, and wits are every bit as important as your badge and your silo. Thank goodness we have our jetpacks to offset this Hova kell? heavy gravity field. Marshal. Emma, I take it you're here because you're satisfied that our new recruit can handle the job. Seems capable enough, and we could use the help. All right then. Step forward, recruit. Let me have a word with you. Excuse me. I've got just one question. Do you pledge to defend the people of the Freestar Collective, even if it means risking your own life? Good. Here, take these. You're now a Freestar Ranger deputy. I'm assigning you to Ranger Wilcox for some field training. Listen good to what she tells you. Welcome aboard, deputy. You've made a wise choice, but I trust that your duties as a ranger won't interfere with your service to Constellation. Wish we could throw you a welcome party, but there's work to do. We got word from a farmer on Montera Luna. She says someone's trying to take her farm, and she's afraid she might be in danger. Well, most things do at the start. Doesn't mean they stay that way. That being said, best not to assume anything. Just try to keep an open mind. Grab any supplies you might need, and let's get going. Hát ezt már következő alkalommal. Na, tipli van csai. Hagy haladja. Figyeljetek már, lehetek ilyen freestyle-os csávó is, meg a csillagmanós is, meg egyéb ilyesmi.
Ugye az nem üti ki egyiket a másikat. Abszolút, jó. Haladjál már! Take a look around. I get all kinds in here. Feel free to look around. Mivel nem érdekel. Ruhaszint úgy. Első hajó alkatrész. Megvesszük mindet. Orvosi készlet. Azt is megvesszük. Jó. A freestyle elég jó, érdemes végigvinni. Na nézzük, mit tudok neki eladni. Elad. És akkor űrruha, ez nem kell, ez nem kell. Sisak. Kell. Megvan. Ez mi? Hallod? Ez micsoda? Hagyjad már, mint egy gyóntató eszköz, érted? Azt bocsánat még mindenit. Ez egy gyóntató készlet. Sarah Filburn and her brother-in-law Henry were going at it. Durva fegyvert lehet kihozni belőle? Fejlesztett a maga szintjén talán legjobb. Az jó. Nem ez kell nekem. Nem. Figyeljetek, már vettem hajó alkatrészt is, nem? Vagy azokat már áttettem?
Köszi. Köszi, köszi. Nem is tudtam, hogy a hajó alkatrész az ilyen cuszli. Hát figyeljetek meg, ki kéne takarítani a hajót, mert így bűzleni fog a hulláktól. Erőforrásokat? Várjál. Ja, fordítva csinálom. Jó van. Na, figyeljetek, ezt itt elmentjük, és innen fogjuk majd folytatni, jó? Nagyon-nagyon szépen köszönöm a megtisztelő figyelmet a mai napra. Azért eléggé nem azon a vonalon haladt a történet, ahogy elkezdtem, de gyakorlatilag szerintem sokótok így van vele, hogy elkezditek és eltévedtek, vagyis remélem. Úgyhogy holnap találkozunk 6 órától YouTube-on. Akinek van kedve, gyertek, tartsatok velünk. Ugyanúgy Damaszkin néven vagyok megtalálható, Farming Simulátorozni fogunk. Twitch-en legközelebb szombaton reggel 9 órától találkozunk, hogyha minden jól megy. Ott... várjatok, hogy van? Igen, szombaton reggel War Thunder, szombaton délután pedig Flying Simulátorozni fogunk, jó? Menjünk, repkedünk egy kicsit. Úgyhogy nyugodalmas jó éjszakát, aki holnap megy dolgozni, annak kitartást és részvétem, neki pedig velem tart pihenés és szabadság szempontjából. Nektek pedig jó pihenést kívánok, úgyhogy örültem, köszöntem, nyugodalmas jó éjszakát, sziasztok!